Képzeljük el úgy az elménket, mint egy zseblámpát, vagy egy reflektort, és amire ráirányítjuk a fényét, az kerül előtérbe a mentális terünkbe. Ha a kételjeimet, a félelmeimet, a bizonytalanságaimat világítom meg, akkor azok kapnak nagyobb teret. De ha az erőforrásaimra, a lehetőségeimre, a céljaimra irányítom a fényt, akkor azok erősödnek fel. Emlékszünk, az előző videóban elhangzott egy japán mondás, hogy ne nézz arra, merre nem akarsz menni. Amerre irányítjuk a figyelmünket, oda áramlik az energia. Például, ha arra gondolok, hogy mi lesz, ha elrontom, akkor a testem stresszreakcióval válaszol. De ha azt mondom belül magamnak, hogy odaállok és megcsinálom, vagy odaállok és jól csinálom meg, akkor a testem energiát mozgósít a feladathoz. Akkor is, amikor valaki azt mondja, hogy szétesett a fókusza, nem az történik, hogy nem tud már fókuszálni, hanem bekerülnek a figyelem központjába olyan ingerek vagy olyan gondolatok, amelyek megzavarják, elbizonytalanítják, érzelmileg billentik ki. És az, hogy szétesik a fókusza, az ennek az érzelmi kibillentségnek egy következménye, nem az oka. Az, hogy néha elterelődik a figyelmünk, vagy bekerülnek ilyen zavaró ingerek a figyelem központba, az teljesen természetes, ez életszerű. Ezt fogadjuk el. Inkább az a kérdés, hogy mit kezdünk ilyenkor. Felvázolom ezt egy kicsit a gyakorlatban, 3 lépésben. Az első. Döntsük el, hogy mire figyelünk. Legyen meg nagyon tisztán a fejünkbe az a 2 vagy 3 gondolat, ami segít bennünket, hogy elérjük a célunkat, ami segít bennünket, hogy benne maradjunk a feladatban. Mondok egy példát, vívóknál, amikor fellépnek a pástra, például ez a 3 dolog lehet a testtartás, a távolság és a ritmus. Tehát a testtartás, hogy üljenek bele mélyen a vívóállásba, hogy tartják a kezüket, a távolság az ellenféltől, illetve milyen ritmusban mozognak. A második dolog, tudatosítsuk, amikor elterelődtünk, vegyük észre, hogy elterelődtünk, és fókuszáljunk vissza a feladatra. Újra fókusz. A harmadik dolog pedig, mondjuk ki ezt hangosan. Használjunk ilyen fókusz mondatokat, fókuszmantrát. Például, visszatérek a feladathoz. A feladatban vagyok. Itt vagyok. Csinálom. Ezek nagyon egyszerű dolgok. És azért fontos hangosan kimondani ezeket, mert sokkal jobban hat, ha kívülről halljuk. Tehát belülről is, és kívülről is. Miért fontos ez kívülről? Gondoljunk arra, hogy gyerekkorunk óta az instrukciókat, az utasításokat mindig kívülről halljuk. Szülőktől, tanároktól, edzőktől. Ez az erősebben hat. És most itt abba is hagyhatnám a videót, de szeretnék még egy kis extra magyarázatot fűzni. A figyelem, fókusz és a munkamemória lefedik egymást, ugyanazon a belső munkateren osztoznak. Mit jelent ez, hogy munkamemória? Ez a memóriának egy része, a rövid távú memória, ahol az aktív információfeldolgozás zajlik. És hát ez egy elég korlátozott belső kapacitással működik, és ez a belső kapacitás, ez ugyanaz a belső kapacitás, amelyre a figyelemfókusz is irányul. Tehát, hogy ugyanazon a kapacitáson gazdálkodnak. Ugyanazon az erőforráson gazdálkodik a munkamemória is, meg a figyelemfókusz is. És téthelyzetben, stressz helyzetben ez még jobban beszűkül. Tehát, ha ebben a korlátolt belső munkatérben olyasmik kerülnek, hogy hol rontottam el, aggodalom a jövőért, önkritika, akkor itt még jobban csökkennek az erőforrások, és nem a feladat kapja meg az energiát. Összefoglalásképpen 3 lépés, amire figyelj, és ezt gyakorold. Az első az, hogy döntsd el, és legyen meg nagyon tisztán a fejedbe az a 2-3 dolog, amire fókuszálj, ami téged előre visz, a célodhoz visz. A második lépés, el fogsz terelődni, bekerülnek külső ingerek, amik zavaróak, de vedd észre, és fókuszálj újra a feladatra. És harmadik, segítsd magad ilyen fókuszmantrákkal. Találd ki magadnak a fókuszmantrákat, és ezt gyakorold. Egy külön videóban bemutatok egy rövid fókuszmeditációt. Ez egy pár perces gyakorlat, ami megtanít jobban fókuszálni. Addig is gyakoroljatok.
A videóból a legfontosabb tartalmakról készítettem egy rövid összefoglalót, ahol pontokba szedtem a legfontosabb infókat. A linket megtaláljátok itt a videó alatt. Sziasztok!